Igen? Segíthetek? Hallottam, négert keresnek, tessék. Igen, tessék. Töltse ki ezt a jelentkezési lapot. Ezt még firkáljak is. Ezt még megkeserülöd. Tudja, asszonyom, 3 diplomám van. Ám arra gondoltam, lazítok egy kicsit. Szóval itt vagyok. Nem akarok az apámon élősködni. Kor? Majdnem 20. Méret? 6 pár, baby. Apja neve? Nem tudom. Neme? Helyben vagyunk. Fizetési igény? $3 millió. Készpénz. Tudja, a származás elég nagy előnyt jelent. Én 5 évig voltam a Harvardon. Tényleg? Én csak fél évet ültem. Téged is meg akartak erőszakolni? Aztán, amikor látta, hogy jön az őr, elrejtette. De a segged még tele van, és szorítod, amíg kimész. Hát nem szörnyű? Most meg hova mész? Mr. Lördög? Igen. Lördög maga Jelen. jön. Mr. Lödög? A tiéd vagyok, baby. Tetszik? Igen, Jó nem. vagy? Energia, lelkesedés. Az? Ezt már szeretem. Erre tessék. Mr. Lödög. Szabad lesz, kérem. Szóval, nézzük. Nagyon érdekes. Látom, a hobbija az ivás, a kábítószer és az illegális fegyverviselés. Igen. Tud autót vezetni? Kulcsa vagy anélkül? Az mindegy. Nos, gratulálok. Maga fel van véve. Örül mi? Hol a biztonsági öv? Ne féljen, arra nem lesz szükség. Hé, hogy működik a rádió?